Sziasztok, Kusnyér Anna vagyok, a Művészeti Kar nagykövete a pécsi egyetemistáknál. Ma itt vagyunk Siklóson, ugyanis 2 nap múlva be fogjuk mutatni a Kinizsi a népfia című rockmusicalt, amiben én Magyar Benignát fogom játszani, Kinizsi szerelmét, ez egy nagyon-nagyon szép szerep. Úgyhogy ebben a videóban bemutatok majd egy-két kulisszatitkot, kicsit láthatok a próbából, egy-két kollégámmal is fogunk beszélgetni, úgyhogy ha érdekel titeket, akkor tartsatok velem! Szóval most jelenleg a háttérben a Vivat Bacchus hangbeállását látjátok, vagy nem tudom mennyire halljátok. Úgyhogy Endre, most egy pár kérdést szeretnék neked feltenni. Bemutatom nektek Beleznai Endrét, a darab rendezőjét. Sziasztok! Szóval most tőled fogok kérdezni egy párat. Először is hadd mondjam el, hogy Endrével nagyon jó dolgozni, nagyon jó csapat lettünk, és én nagyon örülök, hogy együtt dolgozhatunk ebben az előadásban. Hát először is megkérdezem, hogy érzed magad, Endre? Hát remekül. Hát egyrészt tényleg nagyon jó a hangulat, meg nagyon jó, amit csinálunk, csak mondjuk fáradtnak, hihetetlen fáradt vagyok, de nem pont a Kinizsi a népfia produkció miatt, hanem ez a július, és az egész július meg az augusztus eleje is nagyon durva volt, de hát küzdünk és sikerrel fogunk járni. Egyébként meg nyilván imádok idejönni Siklósra, és alapvetően ugye pécsi vagyok, és ezért minden Pécs környéki projektet nagyon szeretek, illetve a Siklósi vár is olyan, hogy hazatérek, hiszen már több produkcióban szerepeltem itt is, meg hát reméljük a jövőben is csodálatos terveink vannak, és nagyon szépen haladunk, tehát ilyen szép környezetben könnyen folyik a munka. Jó, akkor most arra szeretnélek kérni, hogy egy pár szóval mutasd be az előadást, hogy miről szól a Kinizsi, és hogy milyen a munkafolyamat, meg a próbafolyamat. Jó. A Kinizsi a népfia a címe neki. Szentgyörgyvári Péter írta a szövegét, aki ugye magát a darabot, meg a dalszövegeket is, aki a Siklósi vár kapitánya és a Vivat Bacchus tagja, és a Vivat Bacchus egy másik tagja, Balási Szabolcs írta a zenéket. Alapvetően a Kinizsit övező legendák az alapjai, tehát nem egy dokumentum, tehát nem oknyomozós, hanem az, amiket gondolunk, vagy elhittünk, vagy szerettünk gondolni a Kinizsiről, tehát Mornál legény, meg ilyenek, mert ugye ezt tudjuk, hogy nem volt Mornál legény, de most ezt visszük tovább, ezt a hagyományt, és hát nyilván a fő ereje, vagy a lényege ugye a dalok, a zene, a dalok viszik előre tulajdonképpen a sztorit is, meg az egész az adja az erejét, de természetesen nagyon szép szövegkönyvet is írtunk, egyrészt a Várkapitány is, volt egy dramaturgunk is, az ismert író-rendező Barnóczky Ákos személyében, és végül is tudtunk összerakni egy olyat, például neked egy nagyon jó szerepet, amiben ragyogol, tényleg nagyon szépen játszott, Magyar Benignának hívják őt, a darabban nagyon fantasztikus, és tényleg főleg hát a zenében, ugye te színészetben is, de ugye főleg zeneileg lett össze a szereposztás, te is eredetileg azért, mert olyan jó hangod van. De aztán kiderült, hogy minden egyéb is csodálatos, de Sasvári Sándor, Mátyás király, Vadkert Imre, Kinizsi Pál, most akkor végig kéne mondanom mindenkit, mi egyébként nincsenek sokan, Götz Attila van, ugye Pécsről, Györfi Anna szintén Pécsről, Beleznai Endre egy picit, épp hogy csak énekelget és mond valamiket, de csak így tényleg szőrmentén, és ki van még benne? Kit nem mondtuk? Vivat Bacchus. Vivat Bacchus már mondtuk, hát azok benne van. És a Voice Singers vegyes kar, hát egyrészt mint vegyes kar is részt vesz, másrészt pedig hát ők a népség, katonassága, kisebb szerepeket. Hát lett egy Lirták Péterünk is így közben. A Tolnatáj TV-től igazoltunk kisebb szerepre. Szóval így állunk össze, és hát mondom, a darab az alapvetően egy mese, de ugye az a két fő motívum az, hogy a hazaszeretet, ugye Kinizsi Pál egy olyan hősünk, akinek nem volt vesztes ütközete, egy olyan hadvezérünk, ezért hálás téve, hogy a pozitív példákat akarunk hozni a történelmünkből. Hát a másik fő szintén mozgatórugó az pedig a humor, tehát annak ellenére, hogy a hazaszeretet el kell, hogy töltsünk minket, és meg kell, hogy hatódjunk több helyen a darab szerint, meg a zene miatt is, igen, de ezen kívül ugye rengeteg tréfás dolog van benne. Szinte mindenkinél, talán Götz Attila szerepe a legviccesebb, tehát mindenkinek vannak, neked is nagyon szép vicces jelentek van. És tehát ez a lényeg, azt szeretnénk, a közönség jól érezze magát, nagyokat nevessenek, és közben hatódjanak meg, hogy hüde jó magyarnak lenni. Igen, hát ez szerintem nem csak a közönség fogja jól érezni magát, hanem mi is, ugyanis végig röhögjük a próba folyamatot, azért ezt áruljuk el, hogy nem szomorkodunk itt alapvetően a próba folyamat alatt. Ugye főleg a
humorodnak köszönhetően teszel róla, hogy ne érezzük rosszul magunkat. Persze. Hát nem csak azért, hogy szórakozzatok, hanem nyilván úgy lehet a helyzeteket is jól megérteni, hogyha körbe járjuk őket, meg nyilván, hogyha valaki a próbán hibázik, egy színész vagy nem jó megoldást választ, az annak a jobb ötlet úgy kezelni, hogy nevetünk rajta, mint hogyha üvöltök vele reggel 4-ig. Már ez is néha eszembe jut. Közben meg is haraptam a nyelvemet ezen, hogy reggel 4-ig üvölteni fogok veled. Most, hogy ezt megbeszélünk, ma ez lesz. Egyébként persze, tehát nagyon fontos a jó hangulat, de azért sokszor előfordul az, hogy annyira jó a hangulat egy próbafolyamatból, hogy akkor nem lesz belőle termék, ugye, de itt ugye nagyon mostohák a körül, már nem úgy a vár csodálatos, és nagyon jól vagyunk tartva a szervezőknek, producereknek. Köszönhetően ez ugyanúgy Szentgyörgyvári Péter és Balási Szabolcs a szerzőpáros, a producerek is, az egyszerűen csodálatosak a körülmények, csak nagyon kemény, most is itt a napon, a linoleumon a 250 fokban. Szóval az nagyon fárasztó, és most elterettem magam, hogy mit szerettem volna mondani az egészen, mert alapvetően arról beszéltünk, hogy jaj, de jó a hangulat. És tudom, hogy fegyelmezni is kell néha. És akkor azt beosztottuk, hogy néha én kiabálok, néha van egy ügyelőnk, nem kell nagyon kiabálni, de ugye az fontos, hogy azért keményen kell dolgoznunk, de szerintem mindenki megértette, úgyhogy teljesen maguktól, és most ezek a próbák, amiket mögöttünk láttok, kedves nézők, ezeket maguktól, nem mondtuk nekik, hogy csak úgy érezték, hogy ők most dolgoznának, mert már olyan meleg van. De hát ugye úgy érezték, hogy kicsit hátrébb vannak a jelenetükkel, vagy a számukkal, és akkor maguktól is dolgoznak a kis angyalok, és ez nyilván nagyon jó érzés rendezőileg. Hát persze, igazából szerintem ez egy szerelemprojekt mindenkinek, és mindenki nagyon szeretné ezt csinálni, mindenki törekszik a legjobbra, és ha közösen hiszünk benne, az attól megszületik ez az egész csoda. Köszönöm szépen, Endre, hogy válaszoltál. Most békén hagylak, hogy másért ügyelői példányt írni, és akkor én megviszem a nézőket hátra. Köszönöm! Sziasztok! Szóval most elmegyünk és felvesszük a mikroportot, meg a fülmonitort, mert elég komoly hangosítás van itt, úgyhogy most ezt megmutatom nektek. Ide van készítve a kis cuccom, levemmel együtt, úgyhogy ezt most felveszem. Addig mondom, hogy most éppen a mikroport kerül rám. Kedves Lipcsei Áron, Lipike barátom. Hello. Segít nekem, úgyhogy mivel nagyon jó a technika, a Globál Hang és Fénytechnika hangosít minket egyébként, úgyhogy nagyon profi. Köszönöm, Lipi. Szóval felkerült a szerelés, ez egy mikroportöv egyébként, hiszen ezeket, hogy ne hagyjam el útközben. Úgyhogy most felszereltem, és most 4 órától próbálni fogunk, majd láthattok abból is részleteket, illetve este már egybe megyünk az előadással, jelmezekkel, mindennel együtt. Köszönöm szépen, Lipi! Úgyhogy kész vagyok, és kezdődött a próba. Szerintem akkor indikám a meg! Sziasztok, most itt vagyunk az esti próbán, és itt van mellettem Götz Attila, akivel már egyébként láthatatok egy videót korábban, még amikor a pandémiás időszakban egy videóinterjút csináltam veled, úgyhogy köszönöm, Atti, hogy megint elvállaltad, hogy kérdezhetek tőled, és beszélgetsz velem egy picit. Úgyhogy most meg fogom kérdezni tőle, hogy érzi magát, illetve mit gondol a karakteréről. Részemről a megtiszteltetés, szép jó napot, sziasztok! Nagyon jól érzem magamat ebben a próbafolyamatban, mert egy nagyon értékes próbafolyamaton vagyunk túl. Nagyon jó érzés a nulláról bábáskodni egy előadás megszületéséig. Rendkívül jó a csapat összetétele, nagyon jó kollégákkal dolgozunk együtt, irgalmatlanul jó a hangulat, a Voice Singers, a Vivat Bacchus. Hát most emeljelek ki téged külön, nem?
Egy borzasztó jó érzés itt lenni most ilyen például a Siklósi várnak az udvarában. Egyébként én teljesen megértem, amit így mondasz, hogy a kezdetektől, amikor így megszületik az egész. Most például egy nagyon feszült folyamaton vagyunk túl, hiszen bejött a hang, bejött a jelmez, bejött a színpad, bejött a fény, meg minden, úgyhogy ma fogunk menni most először egyben, ugye? Amit szerettem volna még tőled kérdezni, hogy a karakteretről egy kicsit mesélj nekem. Hát én vagyok a humor herod ebben a történetben. Nem enyém a történelmi szál, nem enyém a szerelmi szál, cserébe én vagyok a Móka Miki. Ebben az előadásban az én számban vannak adva a jellegzetes poénok, amiket szerintem szeretni fog a néző, és ott fog velem kacagni. Vagy rajtam. Igen, hát ugye ez most nagyon fontos, hogy kicsit a humor, főleg egy ilyen időszak után, hogy a humor jó kezekben legyen. Én egy nagyon jó színésznek tartalak téged, nagyon nyilván azért együtt is dolgoztunk, nem csak azért mondom, hanem tényleg azt gondolom, hogy egy kiemelkedően jó színész vagy, úgyhogy én például nagyon örülök, hogy te játszod ezt a karaktert, mert közelebb hozod a humort és a nézőt egy feszült időszak után. Időszaktól függetlenül fontos egy-egy előadásban a humor, de még a harmadik Richard előadásban is kell lenni humornak, amire a néző néha elmosolyodik és el tudja húzni szállt a tömény dráma és a nagy érzések mellett. Ez az előadás is olyan. Kinizsi ugye az egyetlen olyan magyar történelmi hős, akinek pozitív a kicsengése, de nem ami tragédiába torkolik az ő története. Ez mellett rengeteg negatív dolog érte őt, ugye a szerelmelvesztésen, ugye a Vadkert Imre barátom, ő a Jimmy, ő Kinizsi Pál maga. Nagyon szép ívet fut be ebbe az előadásba, és a sok negatív mellett a pozitív végkicsengés is, ugye az ő dicsérete ebben a történetben. Viszont ide kell a humor mindenképpen, egy-két jól eresztett, jókor elmondott poén, az sokat segít ebben a történetben. Köszönöm szépen, Ati. Mi most elköszönünk, mert kezdődik az összpróbánk, viszont remélhetőleg ti is fogtok látni egy-két részletet ebből a próbából. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és szeptembertől találkozunk Pécsen. Sziasztok! Rock and roll! Nem kínosz a senki, esküszöm, hogy megfizetsz ezért. Esküszöm, hogy megfizetsz, esküszöm, hogy megfizetsz, esküszöm, hogy megfizetsz ezért. Na, most legyen nagy a szád! Ne várj, Gergő! Hát látod, hogy fél tőle. Aztán mivel haragítottad magadra? Ezt az örjöngő Jimmy vagy én. Jebát, ott hozzá minden nevezni, parasz! Na, inkább segítsd.